Kőműves Kelemen. Hova mégy 12 kőmies? Elmenjünk, hogyha dolgot kapnánk. Gyertek, megfogadlak, hogy építsétek fel Magos Déva várát. 1 véka arangyal, 2 véka ezüsttel, 2 véka ezüsttel, 3 véka rézzel. Hozzáes fogának Magos Déva várhoz. Kit délelőtt raktak, délután megomlott. Kit délután raktak, az éjjel megomlott. Kit délután raktak, az éjjel megomlott. Arra tanakozék 12 kőmélyes, améknek idejön előbb felesége. Aztat aj, fogjuk meg, tűzzel égessük meg. Aztat aj, fogjuk meg, tűzzel égessük meg. A szép fehér hammát mézközi keverjük, Magos Déva várát azzal felépítsük. Istenem, adj egy sötét erdőt, hogy hadd térjen vissza asszony feleségem. Aztes adott Isten, mégsem tére vissza. Aztes adott Isten, mégsem tére vissza. Jó napot, kőmies Kelemen. Isten hozott, Isten, asszony feleségem. Eljöttem látogatásodra. Eljöttél, fejedvesztésire. De azt én jól tudom, hogy ti úgy esteztek, hogy embert megöltök, avval pénzt kerestek. Aj, avval megfogták, nyakát ketté vágák, tűzzel megégették. A szép fehér hammát mézközi keverék, Avval fölépíték Magos Déva várát. Arra kifizeték 1 véka arangyal. 1 véka arangyal, 2 véka ezüsttel, 2 véka ezüsttel, 3 véka rézzel, 2 véka ezüsttel, 3 véka rézzel. Elindul a haza kőmélyes Kelemen. Kérdé a leánya: apám, édesapám, hol van édesanyám? Elmaradt messzére. Hazajön estére. Estes eljöve, mégsem jöve haza. Kérdé a más leánya: apám, édesapám, hol van édesanyám? A te édesanyád a nagy kőfal közt áll.